Ebben a videóban az elektromos tetőklímák helyes beüzemeléséről és használatáról fogok beszélni. Mielőtt megvásárolunk egy ilyen készüléket, két dolgot ellenőriznünk kell. Az első a tető teherbírása, a második pedig az áramellátás. A tető teherbírása azért nagyon fontos, mert egy ilyen készülék 30-45 kg, és nek a tetőnek elég erősnek kell ahhoz lenni, hogy folyamatosan ezt a terhelést el tudja viselni. A tetőklímákat úgy tervezték, hogy a legtöbb tetőablak helyére be lehessen építeni. Ha nincs tetőablak, akkor a helyet utólag is ki lehet lakatos munkával alakítani. Arra kell odafigyelni, hogy megfelelően meg kell erősíteni a tetőt, hogy ezt a terhet folyamatosan el tudja viselni. A másik fontos tényező az elektromos áramellátás. 12, 24 és akár 48 voltról is üzemeltethető egy ilyen készülék. Meg kell győződnünk arról, hogy a jármű generátorában vagy akkumulátorában van plusz annyi energia, amennyire ennek a készüléknek szüksége van. Egy 12 voltos tetőklíma akár 40-50 ampert is fölvehet üzemelés közben. Ha nincs megfelelő energia a klíma üzemeltetésére, akkor a készülék le fog állni, időszakosan vagy akár teljesen, és nem fog üzemelni. Ilyenkor általában egy nagyobb generátor beépítése megoldja a problémákat. A készülékeket igény szerint hűtőközeggel feltöltve, vagy hűtőközeg nélkül értékesítjük. Amennyiben hűtőközeggel rendelted meg a klímát, semmi egyéb dolgod nincs, csak az elektromos bekötés és a telepítés, és a készülék azonnal használható. Ha a készüléket hűtőközeg nélkül rendelted, akkor a beüzemelését szakképzett klímaszerelő végezheti el. Amikor kibontod a készüléket, 3 fontos dokumentumot fogsz találni. Az első egy matrica, ami tartalmazza a pontos töltetet, sorozatszámot és a legfontosabb adatokat. Ezt a matricát beüzemelés után föl kell ragasztani a készülékre. A másik egy beüzemelés segítő leírás, ahol a legfontosabb dolgok le vannak írva, amiket most itt el is mondok. A harmadik pedig egy beüzemelési jegyzőkönyv, ezt a klímaszerelőnek kell kitölteni, és oda kell adni a gép tulajdonosának. Ha később esetleg gondol a készülékkel, akkor az igény mellé ezt a beüzemelési napot csatolni kell. Gyakori kérdés, hogy hová legyen csatlakoztatva a klíma. Az akkumulátorra vagy a generátorra. Előfordulhat működés közben esetleg olyan hiba, hogy a készüléket áramtalanítani kell, és újra kell indítani. Ha akkumulátorra van kötve, akkor ez nem megoldható. Ezért már emiatt is a legjobb választás a generátor. Második szempont, ha az akkumulátor esetleg már öregebb, 2-3 éves, akkor a tetőklíma képes működés közben annyira lemeríteni, hogy már le fog tiltani, és nem fog működni. Ettől még a jármű működni fog, és úgy gondoljuk, hogy minden rendben van, de valójában már az akkumulátor öregedése miatt a tetőklíma nem fog működni. Például, hogyha egy járműnek az indító akkumulátorára van rákötve, nem szabad, hogy lemerítse az akkumulátort, különben a jármű nem fog tudni elindulni. Ha viszont munkaakkumulátorokkkal van üzemeltetve, léteznek olyan munkaakkumulátorok, amik bírják a mély kisütést, így meg kell nézni, hogy meddig lehet lemenni, és arra a szintre be lehet állítani az alsó szintet. A gépkőmben maradott teljesítményt a készülék 12 volton teljesíti. Az elektromos kompresszoros sajátossága az, hogy 12 voltosnak mondjuk, de valójában egy 12 voltos kompresszor valahol 9 volt és 15 volt közt fokozatmentesen változtatja a teljesítményét. Minden elektromos tetőklímához biztosítjuk a megfelelő kábeleket. Ezek a kábelek úgy vannak kialakítva, hogy típustól függően a megfelelő keresztmetszettel rendelkezzenek, és a kábelvégek készre vannak szerelve. Kétféle kábelköteggel találkozhatunk. Az egyik, ahol van egy vízálló csatlakozó, ez arra való, hogy a generátor és a tető közt egy ponton meg lehessen bontani az elektromos vezetéket, így karbantartásnál tudjuk áramtalanítani. A másik változatból ez hiányzik. Ezeket a kábeleket nem szabad elvágni és nem szabad megtoldani. Ha nem tudod megoldani máshogy, akkor mindenképpen olyan ember nyúljon hozzá ezekhez a kábelekhez, akik gyári minőségű csatlakozásokat tudnak készíteni. Fontos tudni, hogy egy ilyen 12 voltos klíma üzemelés közben 50 ampert is képes fölvenni. Ha nem gyári minőségűek a csatlakozók, ez az 50 amper képes megolvasztani ezeket a csatlakozásokat, vagy jobb esetben elégtelen áramellátás miatt a készülék nem fog működni. Nagyon fontos, hogy a rendszeres karbantartás során, ha rendelkezik a kábel bontható csatlakozással, akkor ezeket is rendszeresen ellenőrizni kell, nem kerülhet vissza repett, törött vagy esetleg sérült csatlakozó. Ha van rá lehetőség, a beüzemelést nem a végleges helyén végezzük el, hanem a jármű mellett csatlakoztassuk a készüléket a leendő áramforrására, töltsük fel hűtőközeggel, ha szükséges, és ellenőrizzük le működés közben. Ha mindent rendben találtunk, akkor elkezdhetjük a beépítését.
A tetőklímákba típustól függően 400-600 g hűtőközeget kell tölteni, a pontos mennyiséget tartalmazza a gépkönyve. A kompresszorba benne van a megfelelő mennyiségű olaj, ezért nem szükséges után tölteni. Ha mégis úgy döntünk, hogy töltünk bele olajat, akkor kizárólag hibrid kompresszorhoz való olajat lehet bele tölteni, a gépkönyv tartalmazza az általunk javasolt termékpontos cikkszámát. Fontos szempont az, hogy az elektromos kompresszor miatt ezeket a rendszereket úgy kell kezelni, hogy a hibrid járművek lennének. A hagyományos járművekhez használt felszerelésünket vagy alaposan át kell öblíteni használat előtt, vagy az a legjobb, hogyha a hibrid járművekhez teljesen külön felszerelést használunk. A hagyományos rendszerekhez használt olajok és a hibrid rendszerekhez használt olajok nem keveredhetnek, keveredésük idő előtti meghibásodást fog okozni az elektromos kompresszorokban. Ha automata berendezésünk van, és van rajta hibrid funkció, akkor használjuk azt. Ha kézi szerszámokkal dolgozunk, akkor jó, alaposan öblítsük át a tömlőket, és csak tiszta felszereléssel csatlakozzunk az elektromos kompresszorral rendelkező klímákhoz. Nézzük a fő részeit. A szervizcsatlakozók itt találhatók. Ez egy biztonsági nyomáskapcsoló, ez jelzi, hogyha nincs benne hűtőközeg. Ez maga az elektromos kompresszor. Ez itt a kondenzátor-ventilátor, ott látszódik a kondenzátor. Itt nagyon be van burkolva, de itt van az expanziós szelet. Az elpárologtató ebben a leburkolt hő- és hangszigetelt dobozban kapott helyet. A kondenzátor állapotát rendszeresen ellenőrizni kell, ha szükséges, ki kell takarítani. Mivel itt nagy teljesítményű ventilátor van és nagy mennyiségű levegő megy át a kondenzátoron, a levegőben lévő nyárfaszőzt, bogarakat, pejvát bele tud szívni a kondenzátorba, és ez tudja csökkenteni a kondenzátornak a teljesítményét, ezért erre különösen oda kell figyelni. Ezek a kondenzátorok kisméretűek, ezért nagyon sűrűek, ilyen van a személyautókban is. Olyan helyekre ajánljuk ezeket a tetőklímákat, ahol közúti forgalma vannak, vagy olyan munkakörnyezetben dolgoznak, ami nem kifejezetten koszos. Olyan területre, ahol erős a por és a különböző növényi termelékek, más típusú tetőklímát javaslunk, arra is van megoldásunk. A karbantartás során előfordul, hogy az elpárologtató részt is ki kell takarítani. Az elpárologtató le van burkolva, ezt a burkolatot el kell távolítani, utána az elpárologtató könnyen hozzáférhető és egy egyszerű slaggal lemosható. A tetőklímák beüzemelését mi műhelyben szoktuk elvégezni. Helyszíni beüzemelésnél is érdemes ugyanezt a metódust követni. A felső burkolat eltávolítása után hozzáférünk a klímarendszerhez. Csatlakozás előtt vákuumoljuk le a szerviztömlőket. A tetőklímák vákuumolva érkeznek, ezért nem szükséges őket hosszan vákuumolni. Csatlakozás után kinyitom mind a két szervizcsatlakozót és elindítom a vákuumszivattyút. Amíg a vákuumszivattyú dolgozik, addig a beltéri egységet összekötöm a kültéri egységgel. A kábelek elő vannak készítve, minden csatlakozás egyedi, nem lehet eltéveszteni. Mivel a rendszerben egyébként is vákuum volt, pár perc vákuumolás után lekapcsolom a vákuumszivattyút. Elzárom a két gyors csatlakozót, és beállítom a megfelelő hűtőközeg mennyiséget. Ebben az esetben a hűtőközeg 450 g lesz. A tetőklímákban nagyon rövidek a csőszakaszok. Szeretném azt elkerülni, hogy a hűtőközeget közvetlenül a kompresszorba töltsem bele. Ezért a kompresszortól távolabbi, nagy nyomású szervizcsatlakozón fogom megtölteni a klímát. Megvárom, amíg a hűtőközeg két halaga betöltődik a rendszerbe, azután elzárom a nagynyomású oldalt is. A töltés még nem fejeződött be, de szeretném a fennmaradó hűtőközeget a járó kompresszorral beszívatni. Bekapcsolom a tetőklímát, ami fél töltettel is képes elindulni. Először a kijelzőn jelenik meg a beállított hőmérséklet és üzemmód, azután a beltéri ventilátor kezd el forogni, ezután a kondenzátorventilátor kezd el hűteni, majd beindul a kompresszor. A kompresszor hátulján a zöld ellenőrző LED világítani kezd. Mivel a szervizcsatlakozók el vannak zárva, kézzel ellenőrzöm a kompresszor működését. A szívó oldal hideg lesz, a nyomó oldal pedig meleg. Ha felállt a hűtőkör, akkor a szívó oldalon óvatosan megnyitom a szerviztelepet, és a járó kompresszor beszívja a hűtőközeg fennmaradó részét. Amikor a gép abba hagyja a töltést, a gépen lévő csapokat elzárom, és megnyitom mindkét szervizcsatlakozót. Nyitott szervizcsatlakozók mellett ellenőrzöm a szívó és nyomóoldali nyomásértékeket. Ha mindent rendben találok, akkor még egy kicsit hagyom járni a készüléket, majd lecsatlakozok róla. Lecsatlakozás közben a klímarendszerrel mindig visszaszívatom a szerviztömlőkben maradt hűtőközeget,
A piros nyomócsatlakozót elzárom, így a kompresszorral nem tud több hűtőközeget benyomni a szerviztömlőbe, és a szervizgépen a csapokat kinyitom. Az órákon kiegyenlítődik a nyomás, mind a 2 órán egyforma nyomást kell látnom. A szívó oldalon a kompresszor elkezdi beszívni a hűtőközeget, és szépen a nyomásnak folyamatosan csökkenni kell. Amikor a nyomás már nem csökken tovább, elzárom mind a 2 szervizcsatlakozót, és a géppel visszafejtem a tömlőben maradt hűtőközeget, ami ilyenkor már csak pár gram. Így lesz a töltet tökéletesen pontos. Miután lecsatlakoztatom a szervizcsatlakozókat, a szeleptőket nagyon picit meglazítom, majd jó erősen meghúzom, ügyelve arra, hogy ne legyen hűtőközeg szivárgás. Végső ellenőrzésként a szelepeket külön szivárgáskereső sprével ellenőrzöm. Ha minden rendben volt, akkor gondosan eltávolítom a folyadékot a szelepekből, és jó szorosan rászorítom a szervizsapkákat.